Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban ki fogjuk vinni a haverommal a Special Challenge-et a Brawl Stars-ban. És annyit kell tudni erről a challenge-ről, hogy összesen 6-ot kell nyerni, és mind a 6-on Gem Grabben. De az különböző, hogy különféle mapeken kell játszani, de az az egy nem különbözik, hogy mind a 3 mapon Gem Grabet kell játszani, és van benne egy Angry Robo nevezetű modifier is. Az első mapon én RT-vel fogok jönni, mert ez szerintem jó rá, és nagyokat lehet majd vele aratni, remélem. RT-vel én még életemben nem játszottam, megmondom az őszintét, és szóval először még meg kell tapasztaljam, hogy milyen a karakter, és aztán majd megnézzük, hogy mit tudok vele kezdeni. Na de elég is a szövegelésből, ugorjunk bele az első meccsünkbe a challenge-ben. Ha jól látom, az enemyben is van egy RT, szóval elvileg jónak kéne, hogy legyen, aztán ki tudja. Körülbelül itt a legelején vagyunk, és nem tudok eltalálni senkit, és egyből meg is halok. Mit nem mondjak, nem indul olyan fényesen ez a challenge. Rácok, egyből le is spawnolt ez a robot, amiről itt az elején beszéltünk, és mindjárt meg is öljük, és ahogy láthatjátok, 3 gemet ad. Ezt közben el is rontottam. Ide egyből le is rakom az ultimat, ezzel megöltük a Finxet, és ezzel együtt megszereztük a challenge-ben az első winnünket. Nyissuk is ki a challenge-ben az első Star Droppunkat, ami nem más lesz, mint Super Rare, még egy Super Rare, amiből sprayt kapunk kitre. No de srácok, fel is vettük az utolsó gemet, így már meg kell, hogy legyen a win. És egy gyönyörű szép Hypercharge után meg is nyertük a meccset. Szép volt, srácok. Szokásos 2 Star Drop, az egyik Rare, a másik pedig Mythic, srácok. Na nézzük meg, hogy mit nyitok belőle. És egy gadgetet Nanira. Ez csodás. Na menjünk is tovább, mert erre nincs időnk. Közben, hogyha jól látom, meg is változott a map. És ezt a meccset is megnyertük. Itt, srácok, tikre váltottam, de ez egy nagyon nagy hiba volt, és szerintem a videó magáért beszél. Nézzétek! Itt konkrétan nem tudom hányat akkot előttem, de egyszer se találtam el senkit se. És itt, amikor végre megszerezhettük volna a vezetést, túlságosan is elbíztuk magunkat, és ezért vesztettünk végül. És ezzel megszereztük a challenge-ben az első vesztésünket, és ezáltal jött a többi is magától. És elérkeztünk arra a pontra, ahol már nincs több esély. Lehetett volna még 2-t venni, de nekem nem volt elég gemem, mivel elköltöttem, ezért questeket kellett csináljak a PES-en. Amint meg lett rá a szükséges gem és a szükséges PES level, csapattam is tovább a gémet, most már Rikóval, de ez sem vált be. Igaz, volt pár jó megmozdulásom, de attól még ez sem vált be. Olyan közel van a cél, de mégis oly távol. Ezzel karaktert váltottam, és úgy éreztem, hogy most vagy soha.
és meg is érte karaktert váltani, mert vele már tudtunk nyerni, és elérkeztünk az utolsó, mindent eldöntő meccsbe. Hogyha ezt megnyerjük, megkapjuk a mehaboxot, hogyha meg elveszítjük, akkor nem kapjuk meg, és ezzel elveszítjük a challenge-et. Szóval nincs mese, ezt most meg kell nyernünk. Jó, felszedem a gemeket, és ezzel szerintem nekem majdnem meg lesz a 10. Aha, 9 gemem van, és hogyha még egyet felszedek, megvan a 10, srácok. Megöljük a tikket majdnem, sajnos csak majdnem, de most futni kell hátra, mert hogyha sikerül, és túléljük, még 5 másodpercig, 3, 2, 1, akkor kivittük a challenge-et, és megkapjuk a mehaboxunkat, srácok. Na itt is lenne a mehaboxunk, nyissuk is ki, és 10 item! Srácok, 10 item! Az azt jelenti, hogy ebbe van valami. Na nyissuk. 7, 6, 5, 5-nél villog, és a Jessie skin. Azt a srácok, ez nagyon meglepett, de szerencsés vagyok. Na, de ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel és dobjatok rá egy lájkot, és hát akkor, sziasztok!